nem tudtuk, hogy melyik lesz ugye a jó gumiválasztás, mint ahogy sokan mások sem, mi a kemény gumira szavaztunk. Nem mondom, hogy rossz volt egyébként, de nem volt olyan tiszta az út, mint amire számítottunk ott az erdőgazdasági részén. Úgyhogy ott még egy picit óvatosak voltunk, a kettesen beestünk egy picit, mert ezen a fehér aszfaltos Pécsvárdi részen ott egyszerűen nem volt tapadás, ahogy a többiek mondták, nekik se. Úgyhogy ott egy jobbosba lecsúsztunk az útról, beestünk egy ilyen 4-5 méteres ilyen gödörbe, vagy így az útszélére, és ott hagytunk szerintem egy jó pár másodpercet. Csodálatos itt a Széchenyi téren, és nagyon sok ismerős barát van. Úgyhogy nagyon szuper az egész. Én azt sajnálom, hogy nincsenek meg azok a technikai feltételeink, mint a többieknek, és én nem szeretek ezzel takarózni, de ezen a szinten ez már számít, és azt kell eldönteni, hogy vagy így hobbizunk, és akkor ezt az eredményt kell elvárni magunktól, vagy lépni kell, és akkor úgy lehet esetleg tovább fejlődni. Nem kifogás, tényleg most már azt kezdjük érezni, hogy van, ahol úgy feszegetjük, mint régen, 4-5 éve, ahol gyorsokat nyertünk Orfűn, ott már közünk nincs hozzá. Ilyen 5-6 másodperceket megkaptuk, úgyhogy én azt gondolom, hogy lassan autót kéne váltanunk, ha szeretnénk az élmezőnybe harcolni, de mivel évente 3-4 OB-t tervezünk, így nem tudom, hogy van-e értelme ilyen anyagi terhet vállalni. De egyébként nagyon élveztük, tehát a saját magunkhoz képesti tempónk az szerintem tök jó volt. Rizikómentes volt, de volt egy-két olyan necces helyzet, amikor már tényleg ilyen 100% körül voltunk magunkhoz képest. Úgyhogy élveztük nagyon Janekkal egyébként. Aszfalton talán én sem vagyok olyan gyors, mint Murván, illetve ez az autókérdés is. Tisztában voltam vele, picit az időkülönbségekre azt hittem, hogy kisebb lesz, de ott, ahol mindenki adta, ott egész közel voltunk szerintem. A hangulat nálunk ez mindig jó, az állandóan jó. Az autóban is jó volt a Janekkal, meg a szervizcsapattal is, úgyhogy ez a rész ez tökéletes volt.